Tudtam már, mondom, bejöttem, mi lesz vele a komba a pusztásgával. Téged haza nem így lejött. Tudtam, mondom. Elveszítek. De van még. Hagyom már valaki 30 perc. Itt van. Itt van az asztalom a gyere. Szoktam magam képen gyorsabban. Mi van rá az a vinni? Várjál! Mit akartál vinni, Lajos? Dali, várjál! Lajos, nézd már ide! Nézd bele! Mit, hova? Napiszor vagy YouTube? Melyiket? Jó, hogy rohadjatok meg, vannak.